Második alkalommal rendezték meg a Salgótarjáni Városi Sportcsarnokban a városéli iskolák teremtornáját, amelyen ezúttal 8 csapat vett részt. Felsorakozott a megnyitón a Dornyai, a Beszterce lakótelepi, a Kemerovói, a Petőfi és két csapattal a Bagyasaljai Általános Iskola gárdája. Kuriózumot jelentett a tornán nagyszerűen helytálló Zagyapálfalvai iskola leánycsapata. Ez a második városéli gyermekbajnokságunk, amit azért hoztunk létre 5 évvel, hogy ezek a gyerekek, akik városélén laknak, be tudjon jönni a sportcsarnokba, sportolással, ismerje meg a gyerek, a forgácsi gyerek a Pálfalvait, a Pálfalvai acélgyárit, a Zagyvai a Pálfalvait, és úgy érzem, hogy ez sikerült. Ezt mi hárman hoztuk össze, ez az ötlet pattant ki, Bakosanyi bácsi, Homoga Laci és az én fejemből, és amikor annak idén előálltunk ezzel Dórottó polgármester úrhoz, egy nagyon jó ötletet találta, és ő is abba bízott, hogy ebből lesz egy komoly bajnokság, amit hagyományt tudunk csinálni. Ennek az a célja a másik, hogy hát egyszer egy olyan gyerek fog kikerülni innen tőlünk, aki 5-6-10 év múlva azt mondja, hogy én ott futballoztam először, ott ismertek meg engem először, és most itt vagyok. És én lettem valaki, lettem sportoló, és erre büszke vagyok, meg büszke vagyok azokra az emberekre, akik ott minket elindult ezen a részen. És remélem, hogy jövőre is meg tudjuk csinálni ezt a városi bajnokságot. Ehhez a bajnoksághoz, amit most szerveztünk, nagyon nagy segítséget kaptunk Ferenci Bélát úrtól és a Somosi Sport Egyesülettől, mert azon kívül, hogy Fekete Zsolt alprogramosan a fővédnöke, a Somosi Sport Egyesület, labdarúgó csapat mindenben segített bennünket, és anyagilag is hozzájut ahhoz, hogy ez létrejöjjön. A megye legmagasabb szinten kvalifikált labdarúgó csapatának, a Somos TC ifjúsági szakosztályának is fontosak ezek az események. Nagyon örülünk ennek a felkérésnek, hogy tudunk segíteni a Salgótarjáni gyerekek sportolásába, szerény erőkkel támogatjuk ezt a rendezvényt. Úgy gondolom, hogy ez fontos mindenki számára, hogy megfelelő és minőségű és színvonalú sport alakuljon ki. Mivel azon szerencsés helyzetben vagyunk, hogy Nógrád megye legmagasabb szinten kvalifikált egyesületen vagyunk pillanatnyilag a labdarúgásban, ezért fontosnak tartjuk a fiatal tehetségek felfedezését és istápolását a labdarúgás területén. Azért fontos ezek a rendezvények legfőképpen a városban, mert itt olyan gyerekek is a látókörünkbe kerülhetnek, akik jelenleg szervezett formában nem sportolnak, így be tudjuk őket integrálni a labdarúgás életébe. Valamilyen szinten megpróbáljuk nem csak a testi edzés, hanem a szellemi előrehaladását is szolgálni azzal, hogy csapatként, csapatban dolgoznak, közösségben nevelkednek, megfelelő háttérrel, sportos életmódra neveljük őket, ami szerintem nagyon sokat segít a tanulásban, mind a társadalmi életre való felkészülésben. Így úgy gondolom, nagyon sok ilyen rendezvényre szükség a városban, ahol ezeket a gyerekeket, akik a napi tanulás és napi rutin mellett megpróbálnak egy kicsit kimozdulni, egészségesebben élni, ezeknek a gyerekeknek a rendezvényeit megpróbáljuk támogatni a saját erőnkhöz mérten. A tavalyi győztes Beszterce lakótelepi iskola edzője szerint is fontosak ezek a megmérettetések. Nagy örömmel jöttünk, mint minden meghívásnak is szívesen teszünk eleget, hiszen sajnos elég kevés lehetőség van az iskolában focizó gyerekeknek arra, hogy ilyen megmérettetéseken részt vegyenek. Igaz, hogy a Bozsik intézményi programban is próbálunk lehetőséget nyújtani a tanulóknak, de örömmel jövünk minden ilyen városi szervezésre is. Az idei torna gólkirálya Szabó Martin lett. Ez is egy lehetőség, hogy focizzunk, fejlődjünk. Nagyon köszönjük azoknak, akik ezt szervezik. A foci a mindenem, szóval azt szeretem a legjobban csinálni. Az iskola az nagyon jó, már 7 éve folyamatosan odajárok, nekem nagyon tetszik. A torna győztese a Zagyvapálfalvaiak fiúcsapata lett, a második helyet a Forgács Somlyó, a harmadikat pedig a Bagyas 2 szerezte meg. A torna gólkirálya és a legjobb kapus is külön díjban részesült.